Lesson 7. Please just listen to this part. This is it. When are you going? Mikor mész? When? Mikor? Where are you from? Honnan jöttél? Where is Tommy from? Honnan jött Tommy? Okay. Rendben. Ask, where are you going? Hová mész? Where is Tommy? Hol van Tommy? It's there. Ott van. This means, when are you going? Listen and repeat. Mikor mész? Mikor? Mikor? Mikor mész? Try again to say, when are you going? Mikor mész? Mikor mész? What does when mean? Mikor? Mikor? What does where mean? Hol? Hová? Try to ask, when are you going to the store? Mikor mész a boltba? Mikor mész a boltba? I don't know. Nem tudom. Say, we're going to the mall. A plázába megyünk. Ask when. Mikor? Mikor? Say, we're going now. Most megyünk. Most megyünk. Ask, is the mall here? Itt van a plaza? Yes, it's here. Igen, itt van. No, it's not here. Nem, nincs itt. It's there. Ott van. Now you've called a friend's house and you wanted to ask if Tommy is there. How do you ask? Tommy ott van? Tommy ott van? Now you've called Olivia's home and someone else has answered the phone. Say hello and ask how they are. Szia! Hogy vagy? Ask them, are you Amelia? Amelia vagy? Say no, I'm Helen. Nem, Helen vagyok. Now ask, is Olivia home? Olivia otthon van? No, Olivia's not home. Nem, Olivia nincs otthon. Yes, Olivia's home. Igen, Olivia otthon van. No, Olivia's at the mall.
Nem, Olivia a plázában van. Say thank you and goodbye. Köszönöm, viszlát. How do you respond to thank you? Szívesen. Say I'm from America. Amerikából vagyok. Ask where. Hol? This means where are you from? Listen and repeat. Honnan jöttél? Honnan? Honnan? Jöttél? Jöttél? Honnan jöttél? Ask where are you from? Honnan jöttél? Honnan jöttél? I'm from Canada. Kanadából vagyok. I came from Canada. Listen and repeat. Kanadából jöttem. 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 Kanadából jöttem. As we know, vagyok means I am from, showing where you belong. For example, Kanadából vagyok means I am from Canada. But jöttem means I came from, focusing on movement. For example, Kanadából jöttem means I came from Canada. Now try to say I came from America. Amerikából jöttem. Amerikából jöttem. Ask where's Tommy from? Honnan való Tami? Tommy's from America. Tami Amerikából való. Where is Jim from? Honnan való Jim? Jim's from Canada. Jim Kanadából való. Tommy's from America and Jim's from Canada. Tami Amerikából való és Jim Kanadából való. Ask and you? És te? I'm from America too. Én is Amerikából vagyok. Say I'm going to the store. Megyek a boltba. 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 Megyek a boltba. Now say to America. Amerikába. Amerikába. To Canada. Kanadába. Kanadába. Ask where are you going? Hová mész? Hová mész? I'm going to America. Amerikába megyek. Ask when. Mikor?
Mikor? When are you going to America? Mikor mész Amerikába? Mikor mész Amerikába? I don't know. Nem tudom. Say I can speak English. Tudok angolul beszélni. Ask if I can speak English too. Tudsz te is angolul beszélni? This means no, I can't. Listen and repeat. Nem tudok. Nem tudok. Tudok. Nem tudok. Say I can't. Nem tudok. Nem tudok. I can't speak English. Nem tudok angolul beszélni. Say we can't speak Hungarian. Nem tudunk magyarul beszélni. Nem tudunk. Nem tudunk magyarul beszélni. Say you speak English better than me. Jobban beszélsz angolul, mint én. No, I don't think I speak better than you. Nem hiszem, hogy jobban beszélek, mint te. I can't speak better than you. Nem tudok jobban beszélni, mint te. I think you're better than me. Azt hiszem, hogy jobb vagy, mint én. I'm better than you. Jobban vagyok, mint te. You're better than me. Jobban vagy, mint én. I don't know. Nem tudom. Listen to this conversation. Szia! Hol van a pláza? Itt van? Nem tudom. Azt hiszem ott van. A plázába mész? Igen, most megyünk a plázába. Honnan jöttél? Kanadából jöttem. És te? Kanadából vagyok. Tudsz magyarul beszélni? Nem tudok. Nem tudok magyarul beszélni. Nem beszélünk magyarul Kanadában. Itt élsz? Nem itt élünk. Budapesten élünk. Listen again. Szia! Hol van a pláza? Itt van? Nem tudom. Azt hiszem ott van. A plázába mész? Igen, most megyünk a plázába. Honnan jöttél? Kanadából jöttem. És te? Kanadából vagyok. Tudsz magyarul beszélni? Nem tudok. Nem tudok magyarul beszélni. Nem beszélünk magyarul Kanadában. Itt élsz? Nem itt élünk. Budapesten élünk. Now ask me if I live here.
18th. Say yes, I live here. Igen, itt élek. No, I don't live here. Nem, nem itt élek. How do you say I live there? Ott élek. Ott élek. Ott élek. Say we live in America. Amerikában élünk. And you? És te? Do you live in America too? Te is Amerikában élsz? No, I don't live in America. Nem Amerikában élek. This means okay or alright. Listen and repeat. Rendben. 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 Say again, okay, alright. Rendben. Rendben. And remember, in Hungarian you can also use okay, and it's perfectly common. Now, practice pronunciation. Listen and repeat. Igen, tudok. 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 Nem, nem tudok. Nem tudok. Nem tudok. Hol? Hol? Mikor? Mikor? Rendben. Rendben. Ott. Ott van. Viszlát. Rendben, viszlát. If you're comfortable with about 90% of today's lesson, let's start the next one tomorrow. If not, no worries. Just keep practicing this lesson a bit more. Keep it up. See you in the next lesson.